történelmi múltfeldolgozásban nem vagyunk egy túlságosan jeleskedő nemzet. Tehát egy rendkívül sok restanciánk van, azzal kapcsolatban, hogy reálisan szembenézzünk a saját történelmi traumáinkkal, és megpróbáljuk őket valahogy úgy feldolgozni, hogy abból aztán az következő, hogy ne kövessünk el mondjuk ugyanolyan hibákat, mint amik mondjuk ezekhez vezettek. És ez azon ritka darabok közé tartozik, ami viszont ezt a történelmi múlttal való szembenézést, ezt úgy képes megközelíteni, hogy mellőzi a patetikus szólamokat, és megpróbál egy kritikai, de ugyanakkor realisztikus képet adni arról, hogy ebben a korszakban ezek a figurák hogy léteztek. Százados úrnak alázatosan jelentem, én a nemzetnek tett katonai esküvőhöz híven, soha az ön parancsait és módszereit megkérdőjelezni nem fogom, azokat életem árán is végrehajtom, illetve meg nem kérdőjelezem. Hát a zenés színpad az mindig azt jelenti, hogy valahogy rezonálni akar, a nézők számára egy másfajta dimenziót nyit meg a megértéshez. A nehézsége a végigkomponáltságában áll. Tehát, hogy elétől végig csak zenei elemekből áll, zenei szövetből áll, szünet nélkül zenélünk. A színészeknek ez a darab megkívánja azt, hogy zenei intelligenciájuk legyen, előképzettségük legyen, stílusérzékenységük legyen. Tehát ezekből a kuplékból, a sanzonvilágból nagyon gyorsan át kell menni, úgymond énekbeszéd stílusban, aminek más sodrása van, más kifejezésmódja van. Nyugalom, Sanyikám, azért nem kell rögtön kinyalni a seggüket, nincs igazam? De igen, ezzel eset kérlek, igazad van. Ugye Pintér Béla darabról lévén szó, itt azért a humorfaktor az rendkívül erős. Tehát ez egy nagyon humoros anyag, de minden humora mellett különösen tragikussá is teszi ezt az anyagot, vagy a darab történéseit, az a fajta történelmi tapasztalat, amivel a néző egyébként az első pillanattól kezdve tisztában van, hogy a történelmi gépezet a darab összes szereplőin átgázolt. Százados úr parancsára jelentkezem. Kovács hadnagy szerepe az egy nagyon gazdag szerep, hogy azért nagyon kell építkezni, nagyon rakni a kis köveket, hogy el tud jutni a végére, vagy be tud járni ezt az ívet. Ő nem feltétlen illik ebbe a közegbe, egy sokkal ábrándosabb, furcsább, valami gyengédebb, finomabb karakter. Én azt gondolom, hogy ezért is van az, hogy ez egy színésznőre van írva, mert egyszerűen már az én privát nemem megcsinálja a szerepnek egy nagyon fontos és nagy százalékát. Ha rajta múlna, akkor szerintem ő ezen az estén egész biztos, hogy nem kerülne ennyire fókuszba, de hát úgy alakul a történet, hogy valakinek eléggé piszkálja a csőrét. Jelentem, akkor sem. Ne szórakozzon velem, hadd majd megparancsolom, hogy válaszoljon! Negatív karaktert ez hiszem mindig hálás dolog játszani, mert az ember kiélheti magát egy ilyen karakteren belül, illetve beleforgathatja a saját feszültségeit, a saját negatív energiáit, és ez mindig hálásan köszön vissza szerintem a színpadon. Ellenmondásos figura, de igazából nagyon tipikus figura is. Tehát ez a történelmi kor, ez a történelmi helyzet, illetve általában egy háborús helyzet szerintem a legrosszabbat hozza ki az emberekből. És emellé társul egy olyan rezsim, egy olyan eszme, vagy egy olyan helyzet, akkor ez még halmozottabban is kulminálódik. Ez egy ilyen karakter, de vannak esetbőségei, amelyek nem mondom, hogy szerethetővé teszik, de ez az ember nem úgy gonosz, hogy csak úgy, hanem van neki egy oka, valamit elfolyt. Heinz, maga fog tolmácsolni! Én? Igen, maga! Értettem. Warum haben Sie diese lumpigen Juden hierher geschickt? Hát von Ziege vezérezredes, aki
Hát kényszerűségből, vagy bárhogyan is, de oda kényszerül, hogy a magyaroknak legyen a vezetője, vagy arra az időszakra a parancsnoka, és hát ez úgy az arcára van írva, hogy ezzel nem feltétlenül van megelégedve. És egy nagyon érdekes adalék, mert most pont így egy picit úgy belelapozgattam így a történelembe, és ez egészen megdöbbentem. Ez nekem egyébként azért érdekes, mert a történelemből ez volt a tételem gimnáziumban, érettségén, a horti kiugrási kísérlete a világháborúból, és ez egészen megdöbbentő, hogy mi volt a neve annak a hadműveletnek, amivel a ifjabb Horthy Miklóst elrabolták a várból, szőnyegbe csomagolták, és végül Mauthausenbe kötött ki. Mickey Mouse. Ez volt a német neve a hadműveletnek, tehát hogy azért ebben benne van valami mérhetetlen cinizmus, hogy Miklós, mind a kettő Miklós, az apja is, meg az ifjabb Horthy, hát akkor mi legyen a hadművelet? Mickey Mouse. Tehát ebben picit benne van a véleményük szerintem mi rólunk. Danke, Herr Oberst! Haben Sie etwas Besonderes zu melden? Akar jelenteni valamit? Nem. Wunderbar. Parasztoperát, hogy mit láthattam, megvan az az élmény, amikor nézem az előadást, és egy ponton megfordul a fejembe, hogy végig énekelni fognak. És aztán ez átbillen, és utána egy csodálatos élmény az, hogy ez végig történik, és szinte bele is feledkezik az ember nézőként abba, hogy ennek ez a formája. Zsuzsát játszom ebben az előadásban, Felkai ezredesnek a lányát. Ő azt az indulatot, azt az erőszakot, amit ebben a kis csapatban, vagy ebben a kis közegben bizonyos emberek mások ellen fordítanak, azt ő maga ellen fordítja, és emiatt belekezd egy önpusztításba. Valahogy úgy tudnék párhuzamot vonni itt a háborúval kapcsolatban, hogy mindig tehát jön egy felszabadítás, jön egy felszabadító sereg, ami utána igazából egy megszállás lesz, egy megszálló csapat lesz. És valahogy ugyanígy érzem például Halász Sándorral a kapcsolatát, hogy ő egyben egy felszabadító, olykor pedig egy igazi megszálló, akitől szabadulni kell, és akitől menekülni kell. Ugye az eredeti címe az lett volna a darabnak, hogy Roncsolt kópia. Ezért ez is ráerősítette arra, hogy egy ilyen filmes, vizuális világot csináltunk. Ez tulajdonképpen egy jó döntés volt, és jól is áll, azt hiszem, ennek az anyagnak ez. Én azt gondolom, hogy mindenki, aki egy parányit is, ugye a magyar nemzetnek, az összmagyarságnak a történelmére egy picit rá mer nézni, mert ez olyan történeteket involvál, olyan kérdéseket jár körül, amik a mai napig tisztázatlanok. – 14 évtől 99 éves korig jöjjön el mindenki, és nézze meg a Jézusát. Mikor 100 000 csillagfény inti rám sugarát,